A magyar és a lengyel himnusszal kezdődött az avató ünnepség a Jávorottó téren, majd a köszöntő beszédek következtek. Székesfehérvár polgármestere Cserpalkovics András a magyar-lengyel barátságról beszélt. Mint mondta, a barátságban az a nagyszerű, hogy nem csak az örömben, a bánatban is barát a barát. Sokszor segített egymásnak a két nép. A polgármester kiemelte még a helyszín fontosságát is, hiszen az emlékkereszt a Corpus Hungaricum emlékműve mellett kapott helyet, mely az aradi vértanúknak és a magyar nép veszteségeinek állít emléket. A hely is jelképes, hiszen a tér másik részén, a korpusznál magyar áldozatokra, magyar vértanúkra emlékezünk. Amikor a jövőben tehát ezt fogjuk tenni, október 6-án, akkor ezt fogjuk egyúttal tenni lengyel barátainkra is emlékezve. Mai napon együtt állítunk keresztet a katinyi tragédia emlékére. Az ünnepségen a lengyel nagykövet is részt vett. Roman Kowalski sorsfordító tragédiának, példátlan bűntének nevezte a katini mészárlást. Mint mondta, sok a két nép között a hasonlóság, a nemzeti tragédiák terén is. Hozzátette, együtt pedig könnyebb átélni ezeket az elszenvedett sérelmeket. Valahogy lehet, hogy traumatikus eseményeket, traumatikus tapasztalatokat mindig a barátokkal együtt könnyebb átélni. Abban keresünk mi egy kis vigasztalást is, és még egyszer köszönöm itt is, hogy annyira érzékenyen kezelik a magyarok ezt a lengyel, de ahogyan mondtam is, már nem is annyira lengyel mementot, ezt a emberiség szerintem tragédiáját. A Doni Bajtási és Kegyeleti Szövetség kezdeményezte annak idején a keresztállítást, most a lengyel nagykövet a harc és mártíromság emlékét őrző tanács kitüntetését adományozta Bobori Zoltánnak, a szövetség elnökének, aki élete legszebb pillanatai közé sorolta az emlékkeresztavatást, melynek az ötlete egy nemzetközi írótáborban született. Egy lengyelországi nemzetközi írótáborban beszélgettünk lengyel barátainkkal, szóba kerültek azok az irodalmi alkotások, amelyek a két nép tragédiájával foglalkoznak, és akkor született meg ez a gondolat, hogy itt kell egy emlékkeresztet állítani. Az ünnepség végén helyezték el a koszorúkat a magyar és lengyel előjáróságuk, az emlékkeresztet pedig mind magyar, mind pedig lengyel oldalról megszentelték.